reggelizni, hogy 20 méterre van a saját rotha... Figyelj, mutathatok Bocs, valamit? de attól, hogy megmutatod nekem, mit rozoltál rólam 8 évesen, még baleset maradok. Az, ott kint, az én sírom. Várj, mi van? Az egyik kalandunk során Rickkel gyakorlatilag elpusztítottuk az egész világot. Úgyhogy leléptünk abból a valóságból ide, ebbe. Azért, mert ebben nem pusztult el a világ, mi pedig itt meghaltunk. Szóval ide jöttünk, eltemettük magunkat, és a helyünkbe léptünk. És azóta, Summer, úgy szoktam reggelizni, hogy 20 méterre van a saját rothadó hullám. Szóval, te nem az öcsém vagy? Jobb vagyok, mint az öcséd. Az a változata vagyok, akiben bízhatsz, ha azt mondja, ne fuss el. Senki sem szándékosan létezik, senki nem tartozik sehová, egyszer mindenki meghal. Na, gyere tévézni! Mrs. Sullivan mindig is